És ez a papa, ez volt papa. Beszélt a srác, azt mondja, hogy milyen nem patak, és csak egy patak. Ez nem az. Bassz meg. Fel sem mer menni a csávó lehet. Itt álljál meg a vasút előtt. Fúj a szél is szépen. Csajsz előveszve felfelt a gumcsónakot. Nézzi a toladó is. Ott álljál meg. Hát egyébként is csak lépésbe lehet menni, hogy ne nyomja fel a motorba. Bassz meg, oda se személyautót, azt nézzétek, látjátok? De Gábor, itt nézd a kamerán, itt nézd a kamerán. Te leállt! Nem hiszem. De. Úristen! Baszki, befolyt a víz a kocsiba. Túl gyorsan ment, ja. Bassz meg! Verte fel a izet. Ne menjél, ne menjél, ne Nem megyek menjél. bele, hát csak átmegyek a sorompon. De már azon jön vissza, hogy Visszakaladt el. Az igen. Tolják! Én a helyedben nagy gázzal mennék végig Az rajta. az a gáz.